Sziasztok! Megnézzük az ikerlángoknál, mit lehet tudni, hogy van az ő kapcsolatuk, hogy állnak, milyen energiák vannak náluk jelen, és melyik szakaszban lévő ikerlángot találjuk meg, vagy annak az energiáját. És az én olvasásomban az ikerláng az csak férfi és nő kapcsolata lehet, és ők egy olyan kapcsolódásban kapcsolódnak, ami az aktiválódást követően úgymond, hát már nem lehet megszakítani a folyamatot, lehet úgy nyilatkozni, hogy akkor erre az inkarnációra megint nem akarják befejezni, és akkor nem tesznek érte semmit, csak várják itt a jó szerencsét, és azt is lehet, hogy beleállnak, és akkor csinálják azt a feladatot, amiért ebben az ilyen jellegű kapcsolódásban ők találkoznak. Egyik sem könnyű. Egyik ezért nem, a másik azért nem. Úgyhogy én inkább az utóbbira biztatnák mindenkit, hogy kezdjen bele abba a munkába, önállóan, amiért ez a kapcsolat létrejön, mert nagyon gyorsan mutatkozik az eredmény, és sokkal jobb, mint amire valaha is számítunk, és ezért biztatok mindenkit arra, hogy kezdjen el ezen dolgozni. Persze nem mindegy, hogy mit és hogyan, de ez egy másik kérdés. És erről szoktam egyébként itt a videókban is beszélni pluszban, úgyhogy érdemes ezért nézni a videót, mert nem csak ilyen fizetős, meg ilyeneken lehet ezt fejleszteni, hanem én például elmondok olyan dolgokat, aminek hatására ezt önállóan is lehet csinálni, és lehet előbbre jutni vele. Na nézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg erről az ikerláng kapcsolódásról, amelyiknek az energiáját most megkapjuk. Lássuk, mi a helyzet ebben a kapcsolatban. Ebben az ikerláng kapcsolatban mi a jelenlegi szituáció. Valamelyikőjük úgy érzi, hogy ez az átalakulás, ez felér egy halállal, mert olyan nagyon nehéz és olyan nagyon lehetetlennek érzi. Szinte az egészet lehetetlennek érzi, és úgy éli meg, hogy nem is biztos, hogy megéri ezt neki. Viszont mindegy, hogy mit gondol, és mindegy, hogy milyen érzések és gondolatok járnak a fejében, ez a mérhetetlen nagy vágy, ez itt van közöttük. És bizony ez az, ami aktiválódáskor beindul, és addig, ameddig ez egy bizonyos szintet el nem ér, addig az égiek ezt a kettejük kapcsolatát nagyon is forrón tartják, nagyon is úgy alakul, hogy addig, ameddig egy szint vagy létre nem jön közöttük, addig hát úgymond mindent megtesznek azért, hogy ők együtt legyenek, találkozzanak, véletlenül összefutunk, véletlenül találkozunk, és nem tudunk a másiktól megszabadulni, vagy még ha akarnánk sem, mert megbabonázva érezzük magunkat, és amikor viszont eléri azt a szintet, akkor utána jön a különválasztás. Hogyha szimplán emberi nézőpontból nézzük, akkor ilyenkor szokták azt mondani, hogy akkor az egyik személy megfutamodik, de valójában nem ez történik. A háttérben mondom, innentől kezdve már régi irányítás van, és ez a megfutamodás, ez a kényszerű önismereti munka, amit aztán újabb szakaszok követnek. Na, megnézzük itt ezt a kevés pénzt. Mit jelent itt ez a kevés pénz? Legfeljebb kommunikáció van közöttük, bár az is olyan kommunikáció, hogy ilyen nagyon vérpezsdítő tud lenni. Már úgy értem, hogy nem csak az, hogy amiről beszélnek, meg ahogyan beszélnek,
hanem maga az, hogy egyáltalán beszélnek, az szinte olyan, mintha együtt lennének, mert ugye, mint mondtam, a korábbi szakaszban kialakul az a fajta mérhetetlen erős vágy, ami egy beszélgetés is újra robbant. Na nézzük akkor itt a veszteséget. Bizony nagyon gyakori az, hogy valamelyikőjük, vagy mindkettőjük egy párkapcsolatban van már, és itt a különvállásnak az emberi tényezője az, hogy az a párkapcsolat nagyon értékes. Még akkor is, hogyha ezáltal ez a ikrelán kapcsolódás hát szünetel, mondjuk így. Viszont nagyon is oka van annak, hogy ők párkapcsolatban élnek, mert ott van nekik olyan lecke, ami által ők az önismeretüket tudják fejleszteni, be tudják fejezni azt a félbe maradt munkát, amit korábban ők már elkezdtek, csak legfeljebb nem emlékeznek rá. És ezért van az, hogy értékes az a kapcsolat, amelyikben vannak, mert mindaddig, ameddig azt meg nem oldják, az ottani feladatukat, addig azt érzik mind a ketten, hogy ez egy nagyon értékes kapcsolat. Ha már úgy érzem mind a ketten, hogy mind a kettejüknek ha van, akkor mind a ketten azt érzik, hogy nagyon értékes kapcsolat, és ez az, ami oda láncolja őket, úgymond. Na, megnézzük akkor, hogy milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatosan, és akkor az már igazából a fizikai sík, eddig igazán az energetikai, az éteri síkról beszéltem, és akkor most megnézzük azt, hogy hogyan gondolnak egymásra. Itt is kettőt kérnék szépen. Először a férfi mit gondol a nőről, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan, és a nő mit gondol a férfiről. Hát a férfi végtelenül szerencsésnek érzi magát, és egyben szerencsétlennek is, amiatt, hogy találkozott ezzel a nővel. Szerencsés azért, mert hát ugye, mint mondtam, kettejük között olyan kötelék jön létre, ami semmi máshoz nem hasonlítható, és szerencsétlen azért, mert hogy rengeteg nehezítő körülmény van az útban, ami akadályozza azt, hogy ők együtt legyenek. Na lássuk akkor itt a szerencsét, és a szerencsétlenséget, a hamisságot. Hát, mint mondtam, hogy a szerencse az a vágy, amit a férfi tapasztal, ezt éreztem, még akkor is, hogyha ha nincsenek együtt, akkor is ez a nagyon erős vágy, ez a nagyon tiszta érzés, vagy a vágyérzés, az olyannak éli meg, hogy de jó, hogy én ezt ismerem. És a másik esetben meg az a sajnálkozás, hogy de jó, vagy de kár, hogy nincs benne minden pillanatban részem, mert hogy itt ő nagyon-nagyon azt látszik, hogy ő nagyon lelkileg nagyon megéli azt, hogy itt mennyire hiányzik neki annak a rendszeres megtapasztalása, ennek a mély vágynak, vagy mély kapcsolódásnak, ami közöttük van. A nő gondolataiban pedig láthatóan ott van az, hogy milyen tiszta szerelem ez a kettejüké, és ő valahol mélyen tudja is ezt. Nem csak gondolja, hanem tudja, hogy ez egy ilyen nagyon tiszta érzéseken alapuló és hosszú távú kapcsolat. Lehet, hogy ő már mondjuk utána olvasott, és utána nézett ennek az egésznek, és innen van a tudása, hogy ez egy hosszú távú kapcsolat, de akkor megnézzük, hogy még mit gondol még, a szerelemre kérek.
és a házasságra is. Ő tisztában van vele, hogy ez egy már régóta meglevő kapcsolat kettejük között. Sokat gondolkodik rajta, és nagyon fél attól, hogy ő ebbe az egészbe bele is betegszik, mert hogy nem tudja kezelni, és ettől fél, hogy ebbe betegszik bele. Ugyanakkor meg, mint mondtam, ott van, hogy látja ő, és tudja ő, hogy ez egy hosszú távú és nagyon elkötelezett kapcsolat, bár újra és újra reménykedik, hogy valahogyan meg lehet szakítani, de itt megjelent a végén az, hogy a körülményeket a föntiek irányítják, és hát ebben nekünk, embereknek nincs beleszólásunk, abszolút semmi, bármennyire is néha pillanatokra elhisszük azt, hogy itt létezik szabad akarat, ebben a kapcsolatban egészen biztosan nincsen, olyan módon nincsen, hogy meg kell történnie, azban van bele szólásunk, hogy ma, vagy 300 inkarnációval arrébb, tehát, hogy az életeken átívelő fájdalmas megtapasztalás lehet lerövidíteni, azzal, hogyha most beleállunk, és az én tudásom szerint, az én elgondolásom szerint nagyon sok mindenkinek van esélye már ebben az inkarnációban arra, hogy ezt ők, legalábbis a jelek és minden arra mutat, hogy ennek nagyon fontos szerepe lenne, hogy minél többen megcsinálják, hiszen ennek sokkal nagyobb jelentősége van, mint az, hogy ez a két ember mire jut egymással, de az egy egészen más téma, és ahhoz magasabb tudatszint kell, hogy ezt így képesek legyünk befogadni, meg elfogadni annak az egész hátterét. Úgyhogy nézzük akkor az érzéseiket, hogy milyen érzések vannak. Milyen érzések vannak közöttük, itt is kettőt kérek, és először a férfi mit érez a nő iránt, és mit érez a nő a férfi iránt. Hát láthatóan ők egymásra néznek. Tehát ők folyamatosan figyelik egymást, vagy valamilyen felületen, vagy energetikailag próbálják, vagy nem csak azt, hogy próbálják érzékelni, ők érzékelik egymást. Így vagy úgy, álomban, vagy különböző jelekkel. Nagyon érdekes, amiről beszámolnak azok, akikkel ez ügyben szoktam beszélgetni, hogy milyen módon érzékelik a másik személynek a hangulat ingadozását, mondom így, ez így jobban érthető, nem tudom, hogy ez hogy működik, mármint úgy értem, hogy nincsen ez leírva kézikönyvszerűen sehova, csak a megtapasztalásokat gyűjtöm, vagy gyűlik bennem, és az látszik, hogy ők folyamatosan tudják a másiknak az energiaszintjét, bár ugye itt a férfinál látszik, hogy ő nagyon magányos, és nagyon szeretné valahogy megújítani, vagy új szintre emelni a kettejük kapcsolatát, mert ez a nagy magány az őt elemészti, vagy elsorvasztja. Nézzük a gyermeket. És az özvegyembert is. És egyes esetekben ezt a kétségbeesését akár függőségekbe öli, abba folytja el a bánatát, mondom így, és akadályozó tényezőként a pénzt gondolja, a pénzt érzi, ugyanakkor pedig olyan, mintha belül a lelke kiüresedne, olyan, mintha meghalna benne a lelke. Ez viszont nagyon jó hír, és
akikkel én szoktam erről, ilyenekről konzultálni, nekik mindig szoktam mondani erre, hogy az azt jelenti, hogy ő elkezdte csinálni a dolgát, hogyha azt érzi, hogy ő kész van, hogy ő belehal ebbe, hogy ő nem képes ilyet megcsinálni, mert amikor már idáig eljut, az azt jelenti, hogy ő eljutott egy olyan döntési fordulópontra, ahol amit megelőzött egy hosszabb folyamat, és azon ő már túl van, csak itt most majd döntenie kell. Na hát ettől olyan nehéz az ő esetében, és ugyanígy van a nőnél is, mert láthatjuk, a nő is úgy érzi, hogy magányos nélküle, és olyan jó lenne találkozni, és olyan jó lenne együtt lenni. Megnézzük, hogy mit tudhatunk meg itt az özvegyasszonyról. És az találkozást. A folyamatos beteges vágyakozás, az benne is itt van, amit az előbb a férfinál láttunk. És itt vannak a félelmek is, hogy ez a kapcsolatnak a fájdalmait, a időnkénti rossz kedvűséget, a hullámvölgyet és hullámhegyet, tehát az érzelmek ingadozását, az hogy lehetne, vagy lehet-e egyáltalán megszüntetni, és akkor itt megint azt mondom, hogy azzal lehet megszüntetni, hogyha ti töretlenül elindultok előre, mert a férfinak is erre az energiára van szüksége, hogyha ti mentek előre. És ez egy teljesen speciális dolgot igényel, azt jelenti, hogy elkezdünk befelé menni mi magunk. És akkor itt mondom el, hogy ezért csinálom az elengedés ingyenes bejelentkezéseket, és kérlek e-mailben kommunikáljatok, mert a videó alá írt szövegeknél én nem látom, hogy kicsoda, micsoda, ott nem mutat semmit, oda nem lehet elküldeni, amit kértek, vagy amit akartok, úgyhogy hiába írtak oda ilyeneket, hogy mit szeretnétek, azt mindenki e-mailben írjátok meg, mert ott lehet hozzácsatolni, hogyha küldök nektek bármit. Úgyhogy ez nagyon fontos, és holnap, hétfőn, nem holnap, hát igen, mához képest már ugye a tagoknak már ma vasárnap közé teszem a videót. Hétfőn este van a 18-án az elengedés élő bejelentkezés. A korábbiakhoz képest most inkább a szorongásra helyezzük a hangsúlyt. Ennek is köze van az előzőekhez, illetve azoknak ehhez, és igyekszem mindig más szempontból megközelíteni, pontosan azért, mert nagyon-nagyon sokféle módja van ennek, és sokféle megjelenése is. Úgyhogy erre megtaláljátok a lehetőséget a leírásban, hogy jelentkezzetek, és mondom, ha bármi kérdésetek van, azt ne ide írjátok, hanem a e-mailbe. Tehát, hogyha azon túl, hogy ezzel összefüggésben, hogy akkor mit csináljátok, hogy csináljátok, illetve a regisztrációs linkre rákattintotok, ott meg minden le van írva, úgyhogy ott tudjátok elolvasni bővebben a dolgokat. És megnézzük akkor, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben ez az ikerlán kapcsolódás. Megnézzük, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben az ő kapcsolatuk, hogy mit tudhatunk meg róla. Mit tudhatunk meg erről az ikerlán kapcsolódásról? Következő 1-2 hétben. Úgy látom, hogy itt egyre erősebbé válik a remény, attól függetlenül, hogy félelmek és féltékenység is bőven jelen lesz, de a reménynek az erősödése az egyfajta belső hangnak a hatására történik, ami tulajdonképpen az égieknek a munkájának az eredménye, mert hogy így nyilvánul meg az intuíción keresztül az ő támogatásuk és segítésük. Így is
például. Úgyhogy na megnézzük itt az utazást, mert az számomra mindig valami fizikai cselekvést jelent, vagy az akkor mit akar itt most, mit jelent itt azon túl, amit látunk. Valamiféle megújulást. Tehát amit mondtam, hogy itt ők erősítik a reményt, lehet, hogy valamelyik őjüknél érzik azt, hogy, vagy látják azt, hogy az elköteleződésük az lankad, valamiféle negatív megélésük van, és akkor emiatt a kedvük hát egy kicsit lejjebb megy, de nézzük, akkor kezdenék feladni például, a féltékenységre kérek. Mert akár az is lehet, hogy már régen nem találkoztak, és némelyek akár úgy is érezhetik, hogy csak beképzeljük azt a tüzet, ami valaha ott volt, és akkor emiatt van az, hogy ilyenkor az égiek beavatkoznak, és mint ahogy az elején mondtam, hogy van, amikor elég egy telefon, elég egy beszélgetés ahhoz, hogy ez új erőre kapjon kettejük között, újra remény ébred bennük, hogy de igenis van mégis lehetőség, de igenis ez igaz és valódi, és ennyi is elég egy ilyen, ebben az ikerlen kapcsolódásban ahhoz, hogy tulajdonképpen, amit az elején mondtam, hogy ha ez aktiválódik, akkor onnantól ebből nincs kiszállás. Ezt meg lehet tanulni együtt élni vele úgy, hogy nem az, hogy rosszul érzem magamat, hanem kifejezetten az örömteli oldalát élem meg az életnek, mert hogy bizony az a fejlődésnek az eredménye, ahogy szoktam mondani, mellékhatásként boldogság jön akkor, amikor az ember elkezd valóban önmunkát csinálni, és ennek az eredménye is a boldogság, még akkor is, hanem a másikkal van, mégis úgy éli meg az életét. Köszönöm, hogy itt vagytok, és ha szeretnétek, akkor egyénibe is tudtok jelentkezni még. A leírásban ott van az elérhetőség, tehát mindenképpen az e-mailre írjatok, és a személyes találkozókat pedig ugyanúgy a leírásban kiírtam a dátumokat, hogy mikor lesznek, és most azt vezettem be, hogy ott van a regisztrációs link, és akkor arra, aki jelentkezik, akkor azoknak mindig előtte már küldöm előtte egy héttel már küldök majd egy frissítő e-mailt, hogy akkor gyorsan még van lehetőség a jelentkezésre, az aktuális jelentkezésre, annak mi lesz a címe, még akkor is, ha nem nézi a videót, úgyhogy ha valaki erre feliratkozik, akkor utána mindig meg tudja kapni az értesítést a következőről, és akkor tud jelentkezni. Úgyhogy köszönöm akkor, hogy itt vagytok és nézitek, és köszönöm a lájkot, ha tetszik a feliratkozást, ha még nem vagytok feliratkozva. Kommentben mindenfélét meg tudtok írni, csak mondom, hogyha valami kérésetek van kifejezetten, hogy küldjek vagy mondjak személyesen, akkor azt itt úgy nem tudom megtenni, mert hogy nem látszik az e-mail címetek, azt mindenképpen írásban, de egyébként meg hát mindenkinek igyekszem válaszolni, ami ilyen konkrét kérdést vagy valamilyen megjegyzést tartalmaz, és akkor amíg nem találkozunk valamelyik módon, addig mindenkinek minden jót kívánok, és sziasztok!